Ugye azzal, hogy egyre több elektronikát és egyre jobban a digitalizáció felé viszik el a kezelhetőséget is, hogy akár már alkalmazásról csinálok dolgokat az autóban, ez ugye megnehezíti például egy autó javítását is, vagy szerelését is, mert mondjuk az autószerelők ezzel akár bajba is kerülhetnek, mert már olyan szinten vannak dolgok beépítve, hogy a hozzáférhetőség is nehezebb. Egyébként nem biztos, hogy megfelelő műszer neki a rendelkezésére, mert az adott márka ezt saját magának kisajátította, mint az Apple-nél az ART rendszer, ezt így tudom elképzelni. Emiatt viszont az időtállósága már nem olyan az autóknak, mint annak idején volt. Tehát mondjuk egy 50 évvel ezelőtt egy autógyártó sokkal nagyobb, hosszabb távú garanciát ajánlott, mint most. Úgy tudom, hogy most jelenleg a Kia az egyetlen, aki 6 év garanciát ad, talán semmelyik másik autógyártó nem ad 6 év garanciát, de kijavíthat bárki, hogyha ebben tévednék, én így tudom. És ezt az urban legendát szeretném most leleplezni, hogy ez mennyire igaz, hogy a régi autók azok tényleg strapabíróbbak és jobbak, mint amiket mostanában gyártanak, időtállóság tekintetében. Ez egy összetett kérdés. Így van. Ez egy összetett kérdés. Megpróbálom az én meglátásomat ebben a tekintetben megosztani veled, ami nem biztos, hogy lefedi a teljes spektrumot és valóságot, de nekem van egy elméletem erről. Az első és legegyszerűbb történet az, hogy azt mondjuk, hogy régen minden jobb volt, ugye? Szoktuk mondani, de ebben azért van egy jó erős csúsztatás, mert a más volt inkább. Igen, ez pontosan. A legegyszerűbb példa, erre azt mondanám, hogy jó, akkor holnaptól nem azzal az autóval fogsz közlekedni, amivel most közlekedsz, hanem egy 40 évvel ezelőtti, egy 80-as évekbeli átlagautóval. Tehát nem a csúcsra gondoljunk, amik most fennmaradtak ótésként, hanem egy átlagautóval, egy 40 évvel ezelőttivel. Nyilván tudnál közlekedni, és A-ból B-be elvinne, de egyből szólnál, hogy ja, érdekes módon az indexkart, amikor lepöccentem, akkor nem hármat villog, és tudok kanyarodni, és nem kell vele foglalkoznom. Ja, még kéziváltóm van. Mondjuk egy tényleg alsóbb kategóriás, azt mondom, ja, még nem szinkronizált a váltó, tehát mondjuk oda kell figyelni, hogy ne recsenjen. Ja, az ablaktörlő csak annyit tud, hogy működik, és nem működik. Ja, egyébként a lámpát nem kapcsolja fel automatikusan, ugye, amikor megérkezem a sötétbe, vagy bemegyek az alagútba. Sorolhatnám tovább, tehát, hogy igen. Mondjuk ezeket mindig, de nagyon hozzászoktunk ezekhez. Ugye ahhoz is hozzászoktunk, hogy nincsen már szivató, ugye nincsen dúsító, hanem beülök, megnyomom a gombot, vagy elfordítom a kulcsot, igen. És indul az autó.